Sziasztok mindenkinek! A mai videóban 10 nap ételeit hoztam el nektek. Nagy bevásárlás után készültek az ételek, és elkezdődött nálunk a nyári szünet. Az első étel egy bolonyai, amit az egyik vlogban már láttatok is, illetve a legutolsó videó ennek a levesével fejeződött be. A bolonyai már nem fért bele abba, itt pedig a gyerekek vacsoráját láthatják. Marci vacsorája, Vivike még egy aktimát fogyaszt mellé. Aznap mi is kolbászt vacsoráztunk a párommal, illetve zöldségeket, és találtam egy ilyen sajtos kifliszerűséget, illetve maradék kifliket, azokat vágtam fel, megkentük margarinnal, és akkor mindenki magának díszítette, hogy szeretné enni. Marci előző nap az iskolából hazahozott egy ilyen békönös, sajtos, tejfölös kifliszerűséget, nem ízlett neki, és én reggel megettem ezt a felet, ezt is láthattátok szerintem az egyik vlogban, egy kis uborkát tettem hozzá, itt láthattok egy kis zöldséget felvágva, az összes videóban található hagyma a kertünkből van, a gyerekek itt hotdogot ettek, ezt is szerintem láttátok a vlogban, mi is virslit, amit az airfryerben pirítottam meg, volt itthon tortilla, és csináltam egy ilyen kapros, fokhagymás natur joghurtot. Ez volt az öntet, mindenki rakott rá, amit szeretett volna, összecsavartuk, és jócakát, ez volt a vacsora. Ez olyan szokis volt, de imádom, mikor ilyeneket mond Szoki. Úgyhogy ez volt a vacsoránk, én szeretem az ilyen egyszerű dolgokat. A reggeli meleg szendvics, ami airfryerben készült, egy ilyen vajkrémes, felvágottas, mustáros, és már megyünk is a malachúshoz, ami be van pácolva, és lesz hozzá petrezselymes krumpli, friss petrezselyemből. A malachúst majd lerakom a leírásba, egy ilyen jó kis fokhagymás, borsos, sós, ilyen nagyon egyszerű fűszerezést csináltam előző nap. Itt pedig a petrezselymes krumpli. A gyerekeknek nem petrezselymes krumpli volt, csináltam egy kis húslevest is, ez húsos csontból készült, és itt vannak hozzá főtt zöldségek. Így nézett ki, nagyon finom volt a húsleves, jól esett, igaz, hogy meleg volt, de jól esett. Hát az a bőrös malachús, az egy olyan óriás szelet volt, hogy kivételesen sütőben kellett sütnöm, nem airfryerben, de nagyon-nagyon finom volt, jó, ropogós és pirosan megsült a bőre, a gyerekeknek nagyon ízlett, házi kovászos uborka volt hozzá, és nekünk ugye a petrezselymes krumpli, nekik azt hiszem krumpli püré volt. Na csak mutatom, hogy ennyi maradt, nem bírtuk megenni négyen sem. Vacsira a kedvenc salátám volt, só, bors, citromlé, olívaolaj és bazsalikom, majoranna, oregano, ennyi a titka. Hamburgerzsemle, fokhagymás felvágott, vajkrém, ketchup, mustár, majonéz, barbecue, a másikban pedig ilyen vagdalt van, ketchup, mustár, majonéz, reszelt sajt és finom kis saláta lesz hozzá. Éppen vihar készülődik, medencéztünk, nagyon éhes vagyok, megmikrózom és fogyasztom a vacsorát. Mai reggelim pogácsa, szerintem jó pár napos, sajtos, beraktam az airfryerbe, picit megmelegítem, gyönyörűsebb, és natur görög krémjoghurtot eszek hozzá. Június 27 hétfő, Marcinak az első szüneti napja itt a nyárban, Vivike obiban, ma nem főzök, maradt még kettőnknek a malachhúsból és a levesből. Itt nagyon éhes voltam, még volt malachhús, még volt vagdalt, mindent, amit találtam, beraktam a tányéromba, és így falatoztam igazából. Ez pedig a másnapi reggelink volt, péksütik a Tesco-ból. Sziasztok! A mai reggeli az Tesco-s ilyen pékáru, csokis túlvévikének, sonkás tejfölös, nekem és Marcinak hotdog. Az ebédről ma nem lesz fotó, fürdőbe megyünk, úgyhogy ott fogunk ebédelni. Mai reggelim, kifli a boltból, jól megdolgoztam érte, biciklivel elmentem érte, meg vissza ki vagyok, mint a kutya, dögmeleg van, paprikával és vajkrémmel, ebédre pedig fasírt lesz, amit anyukám küldött tegnap, még maradt a strandról, és csinálok mellé egy kis friss borsóból borsófőzeléket. Nézzétek meg, milyen a fejem, mint a rák, az egész testem ilyen, úgyhogy fú, nehezen indult a mai napom, és ráadásul rengeteg dolgom van. Megy a mosógép, főzni kell, pakolni kell, videót felvenni, vágni, stb. És képzeljétek el, tegnap iszonyat finom giroszt tettünk,
azt volt az ebéd, a Zeus Gyrosnál ettünk ott a fürdőben, majd rakok ide be képet, mert ott nem volt egyébként nálam telefon a fürdőben, nem fotóztam, illetve mama hozott még fasírtot, néha egyet-kettőt bekaptunk, a gyerekek ettek Ice and Go-t, jégkását is ettünk, fagyit is ettünk, vittünk amúgy rákcsát is, de talán az egyiket bontották meg, nem volt idő enni, a lángos kimaradt, úgyhogy eszek is, aztán jövök vissza majd az ebéddel. Szilu mama fasírtja, és az én többfőzelékem, a többfőzelék görög joghurttal készült, tehát azzal csináltam egy ilyen habarást, és vékony rántásba raktam bele, és mivel nincs ma leves, ezért egy picit nagyobb adag főzeléket eszek, de nagyon kis könnyű, jó étvágyat. Vacsorára ismételten zöldségek voltak, és egy klasszik összenyomit készítettem. Mai reggelim tegnapi kifli, sajtos parizál, vajkrém, uborka és egy fél paradicsom. Jó étvágyat! Nap tök főzelék volt, ma borsó főzelék, maradt még fasírt, ne nézzétek a számot, fél oldalra el van ferdülve az egész. Egy baromi nagy pattanás jön ki, és konkrétan elhúzza az egész arcomat, én még ilyet nem láttam. Úgyhogy nem nézek ki a legjobban, úgyhogy megyek mindjárt Vivikéért, mert ma ebéd után értek elmenni az oviba. Ja, és a borsó az friss borsóból készült, apukám még kertjéből szedtük. Ebédre borsófőzeléket készítettem, még mindig maradt 4 darab fasírt, és ez csak ilyen vékony rántással készül, nincs benne teljesen semmi, szóval nagyon könnyű. Én ezt meg is ettem, ezt az egészet, nem volt előtte leves, úgyhogy elég laktató volt. Leginkább a folyadékpótlásra kell ilyenkor figyelni a kánikulában, én imádom a jeges dolgokat, meg is mutatom nektek, hogy ebben az aprítóban készítettem Vivikének jégkását, narancsszörből, de többféle szörből is csináltam már, itt pedig főzök egy kis kávét, hideg tejjel összekeverem, és raktam bele jégkockát, lett egy fincsi kis jeges kávém, a következő ital pedig ez az italpor, ez a tejitalpor, elfogyott, imádtam, veszek még majd, hidegen, melegen, mindenhogy tökéletes. Én citromkarikát raktam bele és mentát, illetve citromból készítettem egy kis limonádét, szintén mentát raktam bele, ami a kertünkben van, úgyhogy ez a pár ilyen kis hűsítő ital volt. Itt pedig a Street Kitchen 1000 szigetét készítettem el az esti grillezéshez kétfélében, az egyik le van szűrve, tehát nincsenek benne zöldségdarabok, a másik pedig szűretlen. Itt pedig láthatjátok, küzdünk a tűzzel, indul a grillezés, ami Vivikének hamarabb már kész. Kivettünk egy pár húsdarabot, mert ő már éhes volt, nem bírt várni. A sült krumpli airfryerben készült, lesznek hozzá zöldségek, lecsókolbász grillezünk, csirke mellett és cukkinit. A csirke mellett én már délelőtt bepácoltam, illetve a cukkinit. Itt vacsorázott nálunk Marcinak a kis barátja is, az osztálytársa, és mindenkinek nagyon ízlett minden. Én nem mennyítettem még egy ugyanilyen tányérral körülbelül, nagyon finom volt. És tudom, miért raktam bele ebbe a videóba, konkrétan szinte semmit nem ettem, egy kis vagdaltot találtam, nem voltam éhes az esti. A mai ebéd július 1-e van, szuper, vegyes gyümölcsleves, tegnap már elkészítettem, tejszínnel, vaníliapudinggal, citromkarikákkal, lesz benne fagyasztott megy, friss sárga barack és alma, a második pedig a tegnapi grillezésnél, láttátok, cukkinit csináltunk, a grillhúsból maradt még az Marci ebédje lesz, sül hozzá a krumpli, ami nekünk is keretként szolgál, sült krumpli, és egy ilyen darált húsos, paradicsomos, fokhagymás töltött cukkinit készítek, és nézzétek meg, 1 kiló cukkini, egy darab cukkini volt 1 kiló, félbevágtam, kikapartam a belsejét, arra most nincs szükség. Szóval ki ne dobjátok a belsejét, ugyanis ezt én le fogom fagyasztani, vagy lecsóba fogom belerakni, vagy krémlevesnek, most nincs rá szükség, úgyhogy megy is a fagyasztóba, jövök vissza majd a tálalásra.
Olajon megpirítottam a hagymát, a fokhagymát, ráraktam a darált hús, só, bors, felöntöttem ilyen paradicsom sűrítménnyel, és raktam bele friss bazsalikomot, ezt összefőztem, és a kivált cukkinibe fogom betölteni, itt pedig a gyümölcsleves, hidegen fogyasztottuk, mert előző nap készítettem, volt benne sárga barack, megy, citrom, illetve alma, és ezután jött a töltött cukkini, amit ugye megtöltöttem, megsütöttem, a végén raktam rá füstölt sajtot, és akkor még rákapcsoltam a sütőt, a nagy sütőben készült, mert 1 kiló cukkini volt, és nem akartam kilódni vele az airfryerben, sült krumpli készült hozzá, hát ketten egy felet nem bírtunk megenni, úgyhogy igazából utána még vacsorára is ezt tettük, és én másnap délben is, tehát 3 étkezésre fogyott el. Reggelre meleg szendvics készült az airfryerben, vajkrém volt rajta, és paprika, itt pedig hétvége volt, szombat, párom dolgozott, a gyerekeknek készítettem karalábbi krémlevest és hamis túrógombócot, amit egyenként egyetettek ebédre, viszont vacsorára megették a maradékot. Én pedig ekkor ebédkor a maradék cukkinit ettem, ahogy látjátok. A mai ebéd az a tegnapi, és még este is ezt tettük, úgyhogy most már végre el fog fogyni, és ma nincs korett hozzá, csak így natur, megszórtam egy kis, és öntöttem rá egy kis görögkrém, joghurtot és kaprot, és egy jó nagy pohár friss limonádét iszok hozzá. A gyerekek meghagytak 5 túrógombócot, nekik még holnap az lesz az ebéd. Egyet ettek fejenként, mert nem voltak annyira éhesek. Estére zsíros kenyeret ettem, zöldségekkel, és csináltam hozzá ilyen mentás limonádét. Igazából annyira nem voltam éhes, de azért bevágtam jó nagy 3 karé kenyeret. Mindig megszoktam egy kicsit paprikázni és borsozni. Én nagyon szeretem a zsíros kenyeret. Azt tudtátok, hogy a Balaton Soundon 1000 forint körül volt egy szelet zsíros kenyér? Ez csak úgy megért. Mindenkinek tegnap elfogyott este a túrógombóc, úgyhogy ma főzni kell paradicsomleves, mert volt egy bontott paradicsompürém, betűtésztával, illetve nekünk pirított tarhonya, a gyerekeknek főtt rövidcső, és csirke, paprikás csirke combból, jövök vissza majd a tálalással. Paradicsomleves betűtésztával és bazsalikommal, ami egyébként egy kis cserepes növény itt az udvaron nekem. És amit most láttok majd másodikról képet, az ebéd után készült másnap, ugyanis képzeljétek, ilyen még nem történt. Elfelejtettem lefotózni a saját adagomat, ebbe viszont már Marci bele. Július 4 van, beteg vagyok, ömlik az orrom, köhögök. A mai reggeli airfryban kifli, találtam egy kifli darabot a kenyértartóban, ebédre Marcinak van még paprikás csirke spagetti. Párom 2-re megy, úgyhogy valamit főznöm kell, majd még kitalálom, hogy mihez lesz kedvem, mert nem vagyok jó paszban. Úgyhogy ennyi. Mivel fájt a torkom, nem nagyon voltam éhes, úgyhogy fél szelet kifliből készült a reggelim, 1-2 karika szalámival és zöldséggel. Itt viszont az ebéd, valami olyat kívántam, ami úgy könnyen csúszik, kolbászos paprikás krumpli készült, leves nem készült, és ezt tettük csemegeuborkával, illetve kenyérrel. Egész nap az olajban sült lepcsánka járt az eszemben, nem is vártam sokáig, 5 órakor már ettem is, ahogy sült, úgy ettem, tejföllel ettem, és hát most ezt olajban sütöttem, nem airfryban, erre vágytam valami jó kis olajos, szaftos ételre, és én utána már nem is vacsoráztam, tehát 5-kor benyomtam 4-et, és annyi. 3-at már megettem sülés közben, úgyhogy már csak ennyit tudtam lefotózni, ebben most tojás is van. Ez ma vacsi. Ételesen nem airfryos, nem egészséges, hanem jó nagy vastag olajban sült. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videómat, és hogyha tetszett, dobj egy lájkot. Legyen szép napod! Sziasztok!